Sziasztok, Galambos Eszter vagyok, a Magdalena templom alapítója és papnője, és ebben a videóban szeretnék veletek megosztani egy kis ajándékot, egy kis extra információt a holnapi holtfogyatkozással kapcsolatban. Jó, ehhez pedig első menetben meg fogom osztani a képernyőmet, hogy lássátok, mit csinálok. Jó, tehát sikerült, ugye? Jó, tehát azt fogom nektek megmutatni, hogy tudjátok megnézni, hogy nektek személyre szabottan melyik életterületek, melyik témák lesznek azok az asztrológia szerint, amik aktiválódni fognak a holnapi holdfogyatkozás alkalmával. Jó? Ehhez pedig az astro.com-ot fogjátok használni, itt fent láthatjátok a címet, ha minden igaz. Ez egy teljesen ingyenes lehetőség, nyugodtan bárki használhatja, csak regisztrálni kell. Jó, tehát hogyha felmentek az astro.com-ra, akkor itt van egy olyan, hogy Free Horoscopes, és itt arra kéne kattintani, hogy All Horoscopes at a Glance. És ha minden igaz, akkor ezt fogjátok itt látni, és erre az Extended Chart Selection-re kéne kattintani, és jó, ezt kell, hogy lássátok. No, ha még nincs astro.com fiókotok, akkor ide kéne kattintani az Add-re, és itt pedig föl fog jönni egy olyan oldal, ahol be tudjátok írni a saját születési adataitokat. Jó? Tehát név, születésnap, óra, perc és a hely. Jó? Tehát Magyarország és a megfelelő város. Ami ezzel kapcsolatban fontos, és szeretném megemlíteni, hogy nagyon fontos lenne, hogy tudjátok az órapercet is. Mert hogy, a házak azért elég sokat változnak így a nap folyamán. Ahhoz, hogy pontos információt kapjatok, ahhoz fontos lenne tudni. Egyébként a születési adataitokat ki tudjátok kérni a kórházból, ahol születtetek, de szerintem az a tuti, hogyha egy asztrológust megkértek, hogy számolja ki nektek. Jó? Tehát ide be tudjátok írni az adataitokat, és rányomtok a continue-ra, én most visszamegyek az előző oldalra, mert nekem már be van írva ugye a dátumom. Én a Magdalena templom születési idejét írtam be a példakedvéért most, azaz, hogy annak a napnak az adatait, amikor felkérést kaptam arra, hogy így a munkásságomat szenteljem Jézusnak és Magdolnának. Jó, tehát, hogy én ezt fogom használni, ti pedig a saját születési adataitokat írjátok majd be. Jó, na már most. Ami alapvetően be van állítva, ez a Natal Chart Wheel, ez ugye a sima születési képletetek. Ezt is megnézhetitek, hogyha ide kattintotok a Show the Chartra. Ezt most mi nem fogjuk megnézni, hanem itt a Chart Type-ban be kéne állítani azt, hogy itt van Natal Chart and Transits. Oksa, ezt állítsátok be, és ide a dátumhoz szeptember 17-ét írjátok be, ugye akkor ezt a holdfogyatkozás. Egy pillanat türelmet kérek. Jó. Tehát, hogyha beírtátok ugye szeptember 17-ét, ugye mondtam, hogy most ugye a holdfogyatkozással fogunk foglalkozni, akkor utána egy picit lejjebb kéne menni, és akkor display, nagyon jó. Itt van ez a Display and Calculation Options. Ide be kellene klikkelni a True nódot és a Descending nódot. Jó, ezek a holcsomópontok lesznek magyarul. Aztán még egy kicsit lejjebb megyünk. Akkor van egy olyan, hogy Additional Objects. Itt ugyan nem látszik, de én itt a Lilith-től kezdve beklikkeltem az Erisig mindent. Jó, tehát shiftet nyomtok, akkor ki tudjátok
ö, jelölni egyszer az összeset. Oksi? Nem fogjuk mindegyiket használni, illetve hát megnézhetitek az összeset, hogyha gondoljátok. Nem, én nem szoktam az összeset nézni, de ezek talán az izgalmasabbak nekünk, illetve itt van egy olyan, hogy manual entry, ide még be lehet írni még pluszban az aszteroidák számát, amit meg akartok jeleníteni még a képletben. Jó, a leírásban majd leírom, hogy ezek micsodák, jó? Tök izgi. Olyanok vannak benne, mint hogy Magdaléna, Káli, Medúza. Jó, tehát hogy tök izgi cuccok vannak még itt. Ezeket is beírhatjátok, jó? És aztán visszamegyünk a tetejére, és azt mondjuk neki, hogy show the chart. És akkor ugye megrajzolja nekünk ezt a tranzitos képletet. Jó, tehát ellenőrizzük le, ugye itt van ugye a nevetek, ha minden igaz, a születési időpontotok, a születési helyetek, és ugye itt fogjátok látni azt a dátumot, amit beírtatok, hogy mivel vesse össze a horoszkópotokat. Jó. Ahogy ezt értelmezni kell, ezt becsukom, ahogy ezt értelmezni kell, az a következő. Jó, tehát itt bent a körön belül, feketével láthatjátok a saját születési képleteteket, tehát amiket a születési dátumból számolt ki a program, és amit a külső körön láttok, itt most zölde, ugye, kint a körön kívül, az a megadott dátumra vonatkozó helyzet. Jó, és a kettőt összeveti a program, egybe rajzolja, mondjuk így. Tehát, hogy láthatjátok egy képletben mind a két adatot. Jó, amit ezzel tudunk kezdeni, az a következő. Figyeljetek, nem bonyolult, de azért figyeljetek, jó? Próbáljatok követni. Tehát, ugye a holnapi holdfogyatkozás az ugye a szűz jegyében lesz. Tehát, és meg is találjuk itt a napot, a szűznek a 25. fokán lesz majd a napunk, és ugye vele pontosan szembe lesz majd a holdunk, mi ez a halak 25-én. Na most azért nem látjátok itt a holdat, hanem itt látjátok a holdat, mert ugye emlékeztek, nem tudtuk beírni a pontos dátumot, és a hold az, vagy a hold az az égitest, ami a leggyorsabban mozog. Jó, tehát ez egy ilyen, mondjuk azt, hogy ez egy ilyen átlag képlet erre a napra, és a holdat ugye hát nem jó helyre rajzolta be, de se baj, mert mi tudjuk, hogy a hold az itt van egyébként a halak 25-ön. Jó, tehát, hogy, ja, itt mutogatok, de ezt nem látjátok, tehát, hogy ugye ez a tengely itt tulajdonképpen nagyjából, ami azt a holdfogyatkozásunkat jelenti. No, mondom, mit nézzetek meg. Az a lényeg, hogy azok a területek és témák fognak aktiválódni nálatok, amik, hát mondjuk így, hogy együttállásban vannak, vagy a nappal, vagy a holddal. Jó, aztán majd még mondom tovább, de ez lesz az első, amit megnézünk. Oksi? Az együttállás az azt jelenti, hogy hát ilyen maximum 5 fokon belül található. Jó, tehát jelen esetben, mivel ugye a 25. fokon van a napunk, ez azt jelenti, hogy 20 foktól 30 fokig nézzük az égi, mik ezek, bolygókat, égi testeket. Jó, és ami 5 fokon belül van, azt figyelembe tudjuk venni, mást nem. Jó, tehát az már túl tág együttállás ahhoz, hogy érdekes legyen nekünk. De meg tudjátok nézni, hogy mi van a napotok, illetve a nappal 5 fokos távolságon belül a ti saját képletetekben. Na most láthatjátok, hogy a Magdolna templom Lilite, hát itt van 26 fokon, tehát hogy eléggé aktív lesz, eléggé aktiválva lesz. Most a holdfogyatkozás alkalmával, ez jó, ezt szeretjük, izgalmas, jaj, bocsánat, rányomtam, de igazából nem történik semmi, csak kicsit kinagyítja. Jó, tehát, hogy ezt tudjuk, hogy na, akkor a Lilith lesz valami.
És hogy ez pontosan mit jelent, ha nem értetek az asztrológiához, akkor ez egy saját kutató munka. Én azt csinálnám tök egyszerű módon, hogy a Google keresőben bepötyögném, hogy Lilith, mi ez? Lilith, Szűz Lilith. Mit tud a Szűz Lilith? Egyrészt, ez ugye fontos, a jegy, az mutatja meg majd a témát, hogy mivel kell majd dolgozni. Egyrészt, másrészt pedig fontos a ház. Azokat meg itt látjátok bent. Látjátok, ezek a házak. És ugye a Lilithünk, az én vagy hát a Magdalena templomnak a Lilithje, ő a második házba lesz. Jó, tehát, és akkor bepötyögjük a Google-be, hogy Lilith Szűz Lilith és Lilith második ház. Jó, és akkor el lehet olvasgatni, miket írnak róla. Jó, ugyanígy átjövünk ide a másik oldalra. Ugyanígy a hold is aktiválni fogja a cuccokat itt körülötte. Ne felejtsétek el, ugye, hogy halag 25-ön lesz majd a hold, tehát ahhoz kell viszonyítani. Na hát most itt, ahogy nézem, mi van itt? Hát itt van nekünk egy Neptunuszunk, ha jól látom, itt 27 fokon, tehát a Neptunusz is aktiválva lesz a Magdalena templom esetében. Ez is jó. Ez is jó, ezt is szeretjük, mindent szeretünk egyébként, nincsnek rossz állások, maximum kihívások, amiket meg kell oldani, de ez nekem kifejezetten tetszik, ez a Neptunusz történet. Jó, és akkor ugyanígy meg lehet nézni mi ez a halak Neptunuszt, hogy ő mit tud, és ugyanígy meg lehet nézni a nyolcas házas Neptunuszt, hogy mit tud. Jó? Megnézitek, rágoogliztok. Szuper! Tehát megnéztük a napot, a holdat, ők a leghangsúlyosabbak, jó? Tehát, ha csak 5 percetek van rá, akkor ezt a kettőt nézzétek meg, jó? Mert ők lesznek azok, amik üvöltenek. De hogyha rákaptatok az ízre, és szeretnétek még egy picit tovább menni, akkor mi a következő, amit megnézünk? Na, várjatok, csak meg kell keresnem. Kicsik ezek a képek, én is alig látom, de a holdcsomópontokat fogjuk megnézni, jó? Tehát itt van egy leszálló holdcsomópont, és vele szemben itt van egy felszálló holdcsomópont. Látjátok? Ez a két bumszli összekötve. Ők a holdcsomópontok. Na most, ők azért izgalmasak nekünk ebben az esetben, mert a holdcsomópontok az asztrológiában megmutatják Hát, hogy is mondjam szépen, olyan, mintha egy ilyen évet mutatnának az életünkhöz. Megmutatják azt, hogy honnan indulunk, és hova érkezünk. Megmutatják azt, hogy mi az árnyékunk, ez ugye a leszálló csomópont, az árnyék, a felszálló csomópont pedig az aranyárnyék. Tehát, hogy mi az, amivel jövünk, mi az a megoldandó feladat, mi az a karma, mi az a trutyi, a traumák, a sérülések, az akármicsodák, az, az ugye a leszálló csomópont. A felszálló csomópont pedig az ajándékaink, az élet, a feladatunk, a küldetésünk. Jó, tehát értitek ezt az évet, tehát hogy honnan, hova jutunk. Oksi, tehát ez egy elég fontos történet. Ugyanígy érdemes megnézni azt, hogy, ja, és igen, bocsánat, tehát, hogy minden nap és holdfogyatkozás ezeket automatikusan aktiválja. Jó, tehát, hogy tök mindegy, hogy hol vannak, ők aktiválva vannak. Jó, mindig. Szupi. Tehát nekem van egy leszálló holdcsomópontom itt a Skorpióban, tehát a leszálló holdcsomópont a Skorpióban, és a harmadik házban, tehát hogy leszálló holdcsomópont a harmadik házban, ezeket kell majd bepötyögni, illetve a másikat is gyorsan megnézem nektek, azt mondja, hogy itt van, hát majd erre mindjárt mutatok egy jobb verziót, jó, mert itt látjátok, hogyha sok kicsi kis vonalacska van egymás mellett, akkor elég nehéz azért kitalálni, hogy melyik. Én azt tippem, hogy ez a felszálló holdcsomópont itt a bikában leledzik, és a kilencedik házban, tehát erre kell majd rákeresni. Na de, na de, ezt itt nem fogjuk látni. Jó, akkor én visszamegyek
Ja, bocsánat, egy új ablakot nyitott. Jó, tehát visszajöttünk ide az oldalra, oksa, és akkor, ha azt csináljátok, itt fönt, hogy erre rákattintok erre, hogy PDF Additional Tables, akkor kiadja az egészet itt táblázatos formában, jó? Tehát, hogy itt a képletet nem találjátok meg, ez Isten száradabb, de sokkal átláthatóbb lesz, mert hogy itt kilistáz nekünk tulajdonképpen mindent. Jó, tehát itt látjátok ebben az első oszlopban az égitestet, illetve itt alul látjátok, itt vannak, amiket még pluszba beírogattunk, az aszteroidák, meg a holcsomópontok, és láthatjátok pontosan, hogy melyik jegyben, melyik fokon, hanyadik házban vannak. Jó? Tehát, hogy érdemes ezt inkább ezt átbográzni, szerintem. Tehát nézzük meg, itt van ugye a felszálló holcsomópont, igen. Látjátok, jól tippeltem meg. Bika, harmadik fok, kilencedik ház. Akkor nem jól tippeltem, nem baj. És a Lesztályhol csomópont, Skorpió harmadik fok, harmadik ház. Jó, tehát így kell értelmezni. No és, ha még mindig nem untátok meg, akkor még egy dolgot meg tudunk nézni, és ez pedig az, hogy ugye mondtam, hogy a holdfogyatkozás most ugye a 25. fokon van. Ugye a nap, emlékeztek, a szűz 25. fokán, a hold pedig a halak 25. fokán. No, azt tudjuk még megnézni, de ezek kisebb, kevésbé hangsúlyos, jó? Ez már tényleg csak az ilyen habatortán. De hogy az van, hogy minden olyan égitest aktiválódik, ami ugye 25. fok plusz-minusz 5 fokon belül van bármelyik jegyben. Oksi? Tehát azt tudjuk még tenni, hogy itt ebben az oszlopban megnézzük, hogy mi az, ami 25-től plusz-minusz 5, tehát hogy 20-tól 30-ig van. Na tessék, itt van rögtön egy Merkúrium 21 fokon. Ez azért ez elég tág, ez ugye 4 fokra van, de még azért belefér. Jó, tehát van egy Merkúrunk a Bikában, a 9. házban, megint csak rá lehet googlizni, hogy Merkúr a Bikában, Merkúr a 9. házban, az mit tud. Van egy Vénuszunk, tök jó. Van egy Vénuszunk, mi ez a rák 29. fokján? Hát 29-51, ez már azért elég necces. Elég necces, mm, de azért így érdekességnek meg lehet jegyezni. Jó, van itt egy Uránusz 27, illetve 20 fokon. Ez is necces, nem annyira hangsúlyos. Ugye itt van a Neptunusz, amiről már beszéltünk, ami ugye együttásban van a Holdunkkal, ezt már ugye említettünk. Ez nem izgi, itt vannak ugye a holcsomópontok, amiket megnéztünk. Nézzük most már végig az összeset. Priapus, hát azt nem szoktam figyelni, benne maradt, nem baj. Ceres. Ő egy aszteroida, ugye? Mi ez a Szűz 26-on? Jó, tehát megint csak be lehet írni, Ceres a szűzben, Ceres a második házban. Jó? 20 fok nem izgi, van egy övesztánk, a Bika 22, azt is meg lehet nézni, van egy hügéjánk, 23-on, jó, őt is meg lehet nézni, nem izgi, és de jó, van egy eriszünk, ugye ő a visszáisten nője, van egy eriszünk, a Kos 25. fokán, tehát így elég pontosan benne van ebben az együttállásban, a 9. házban. Jó? Tehát, hogy még őket is meg lehet nézni. Jó. No. Szóval ez itt a nagy tudomány, amit meg akartam nektek mutatni. Érzitek remélem ennek egyrészt a szépségét, tehát én imádom, másrészt meg azt, hogy ez azért nagy segítséget tud adni, hogyha egy picit így elveszettnek érzitek magatokat, hogy most így mire is kéne odafigyelni, tulajdonképpen mi is van itt ezeknek a történéseknek így a mélyében. Viszont egy dolgot szeretnék elmondani, itt már picit így, uh, hát így próbáltam rá utalni, hogy én úgy gondolom,
de ez az én egyedi személyes véleményem. Én úgy gondolom, hogy nincsenek rossz állások, jó? Tehát, hogy amit itt a hagyományos asztrológiában szoktak így tolni, hogy fú, ez nagyon rossz, jú, ez nagyon gáz, te hogy tudsz te létezni ilyen képlettel? Tehát, hogy no, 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 jó? Tehát, hogy én ebben nem hiszek. Igen, nyilván vannak olyan állások, olyan fényszögek, amik nagyobb kihívást jelentenek, de hogy nem rossz. Jó? Tehát, hogy azért, mert neked van egyfajta ö, képleted, egyfajta bolygóállásod, attól te meg nem leszel gáz. Jó? Tehát, hogy ezt így nagyon-nagyon-nagyon vésük bele a kis buksinkba. Nincs ilyen. Jó? Tehát dolgozni kell velük, ez tény. Vannak tehát, hogy inkább én azt szeretem inkább nézni, hogy azt az adott állást én jelen pillanatban az életemben milyen szinten tudom működtetni. Tehát, hogy minden állásnak van egy ilyen alacsonyabb szintű működési módja, és ugye, hogyha dolgozunk velük, akkor ki lehet őket művelni, és megkapjuk az ajándékukat. Jó? Tehát, hogy egyáltalán ne úgy álljatok ehhez hozzá, hogy na, úristen, már megint megvert engem a jóisten ezzel, hanem hogy lássuk meg benne inkább az útmutatást. Jó, és ugyanez nyilvánvalóan vonatkozik a holdfogyatkozásra, vagy egyébként ilyen bármelyik állásra, amit éppen nézünk. Jó, nincs olyan, hogy jó meg rossz. Főleg úgy, hogyha megnézitek a képleteteket, kiedzetelitek magatoknak, rámeditáltok, nem tudom, naplóztok, és a többi, amit ti szoktatok használni, akkor azért ezekre rá lehet erre készülni, és hogyha már rákészülünk, ha tudatosak vagyunk rájuk, akkor tök máshogy tudunk hozzáállni az egész történethez. Jó, és nem kell, hogy így, nem tudom, fejbe csapjon egy villám ahhoz, hogy észrevegyük, hogy mi történik. Jó, tehát én azt gondolom, hogy ez a lényeg ennek az egésznek. Öh, Visszarakom magamat a nagyképernyőre azért, hogy el tudjak tőletek búcsúzni. Köszönöm szépen, hogyha megnéztétek ezt a videót. Majdnem elfelejtettem. Arra gondoltam, hogy húzok egy lapot azért. Jó, tehát mindenki megnézi majd itt szépen a saját képletét, kitalálja azt, hogy mi is nála most a téma. Igen. De én arra gondoltam, hogy azért így magunknak egymás között, akik nézitek most ezt a videót, és követitek a Magdalena templomot, nekünk azért így pluszba már még egy kis üzenetet, ha lehet kérni. Jó, tehát azt fogom megkérdezni, hogy mi számunkra most ennek a holdfogyatkozásnak az üzenete. És mindjárt húzok is egyet. Legyen ez. Na nézzük. Mutatom. Nagyon-nagyon szép. Nem sötét egyáltalán, ennek nagyon örülök. Nem akartam senkit megijeszteni, ugye ezzel sok sötét témával. A Breadcrumbs of Bliss. Tehát ez a Bliss, sose tudom megfordítani a Bliss-t, de hogy tudjátok, ennek a fény felé vezető kis morzsácskák. E, Le fogom írni a pontos jelentését, a leírását, minek hívják ezt? Tudjátok a videó alá. Jó? El tudjátok majd olvasni. No, köszönöm szépen, hogy itt voltatok, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem segített. Van kérdésetek, nyugodtan jelezzétek. És hát addig is szép napokat kívánok nektek. Sziasztok!